Több különbözőféle kamatszámítási módszer létezik. Az első, amivel meg fogunk ismerkedni, az az egyszerű kamatszámítás lesz. Ezt általában akkor használjuk, hogyha egy évnél rövidebb pénzügyi termék kamatát akarjuk kiszámolni. Piaci konvenció alapján a legtöbb devizában ilyenkor 360 napos évvel számolunk. Vannak kivételek, például az angol font, a kanadai dollár vagy a japán jen egyes termékek esetében. Nézzünk meg erre egy példát. Tegyük fel, hogy egy bankbetét évi 6%-os kamatot fizet 3 hónapos lekötésre. Itt a 3 hónap az pontosan 90 napot jelent. Mennyi kamatot fogunk kapni 1 millió forint után a 3 hónapos lekötésre? Nézzük meg először, hogy mennyi kamatot kapnánk egy évre. 1 millió forint szorozva 6%-kal, vagyis 1 millió forint szorozva 0,06-tal, az 60 000 forint. Tehát egy évre a 6%-os kamat 1 millió forinton 60 000 forint kamatot jelent. Nézzük most meg a kamatot 3 hónapra. Mivel a 6% kamat az egész évre szólt, nekünk viszont csak 90 napra van szükségünk, ezért a 6%-nak az időarányos részét fogjuk venni. A 3 hónap 90 nap és 360 napos évvel számoltunk, ezért 90/360-nal fogjuk szorozni a kamatot. Vesszük az 1 millió forintos tőkét és megszorozzuk a kamat időarányos részével, azaz 0,06-szor 90/360-nal. Negyed évre tehát negyed annyi kamat, vagyis 15 000 forint jár. Nézzük meg, hogyan számoljuk ki azt, hogy összesen mennyi pénzünk lesz a 3 hónap elteltével. Az 1 millió forint kezdőtőkénkhez hozzáadjuk az előbb kiszámolt kamatot. Azaz az 1 millió forintot vesszük egyszer, meg még 0,06-szor 90/360-szor, így összesen 1 millió 15 000 forintot fogunk kapni. Csináljunk ebből egy képletet. Az eredeti tőkénket megszorozzuk 1-jel plusz a kamatláb időarányos részével, azaz vesszük a kamatperiódusban eltelt napok számát, ami a példában 90 volt, azt a képletben n-nel jelöljük, és elosztjuk 360 nappal, mert egy évről van szó. Hogyan számoljunk akkor, ha egy évnél hosszabb futamidőre szeretnénk kamatot számítani? Ilyenkor a kamatos kamatszámítást fogjuk használni. Ez általában a több éves futamidejű pénzügyi termékek kamatszámítására alkalmazható. Piaci konvenció alapján általában ilyenkor 365 napos évvel számolunk. Persze vannak devizák és termékek, ami kivételek ez alól. Nézzünk meg rögtön egy példát. Tegyük fel, hogy 1 millió forintot 2 évre valamilyen befektetésbe teszünk, amely éves 10% kamatot fizet. Ezt a 10% kamatot minden év végén kifizeti. Mennyi pénzünk lesz így a második év végén? Először nézzük meg, hogy is fogunk állni az első kamatfizetés után, azaz az első év végén. Van 1 millió forint tőkénk, amelyre megkapjuk a 10% kamatot. 1 milliószor 0,1, azaz 100 000 forintot. Visszakapjuk az eredeti tőkénket, ami 1 millió forint volt, így összesen 1 millió 100 000 forintunk lesz. Az 1 millió forintot vettük 0,1-szer, meg még egyszer, tehát összesen 1 milliószor 1,1, azaz 1 millió 100 000 forintunk lesz. Lássuk, hogyan alakul ez a második év végére. Azért hívjuk ezt kamatos kamatnak, mert nem csak a tőkét, hanem a kamatot is újra befektetjük. Tehát fogjuk az 1 millió 100 000 forintunkat, és újra befektetjük 10%-on. 1,1 millió szorozva 0,1-jel, azaz 110 000 forint kamatot fogunk kapni. Most már nem csak a tőkére, hanem az előző évben felhalmozott kamatra is kaptunk kamatot. A teljes vagyonunk úgy fog kinézni, hogy lesz a 110 000 forint kamat, amit a második évben kaptunk, plusz az 1,1 millió forint, amit befektettünk az első év végén. Összesen 1 millió 210 000 forintunk lesz a második év végére. Az 1,1 millió forintot vettük 0,1-szer, aztán hozzáadtuk még a tőkét egyszer, így összesen 1,1 millió szorozva 1,1 lesz a végeredmény. Hogyan tudnánk rögtön az eredeti tőkéből kiszámolni a végeredményt? A második évben felhasznált 1 millió 100 000 forintot úgy kaptuk, hogy a tőkénket, az 1 millió forintot megszoroztuk 1,1-jel. Tehát az 1 millió forintot megszoroztuk 1,1-jel,
majd ezután még egyszer megszoroztuk 1,1-jel, így kaptuk az 1.210.000 forintot, ami nem más, mint 1 millió szorozva 1,1 a négyzeten. Írjuk fel ezt is képletformában. A tőkét megszoroztuk az 1 plusz kamatláb hatványával, a hatvány kitevője pedig az évek száma. A kamatos kamatszámítás példájában évente volt kamatfizetés. Előfordul azonban olyan, hogy nem évente, hanem negyedévente, vagy még gyakrabban akár havonta van kamatfizetés. Ilyenkor is tudunk kamatot számolni, de kettő különböző kamatunk lesz. Az egyik a névleges kamat, a másik az effektív kamat. Nézzünk erre is egy példát. Most 1 millió forintot fogunk befektetni 10% névleges kamat mellett egy évre, de nem évente, hanem negyedévente lesz kamatfizetés. A 10% névleges kamatfizetés negyedévente azt jelenti, hogy a 10%-ot 4 egyenlő részletben, azaz 4x2,5%-ként fogja kifizetni ez a befektetés. Most nézzük meg, mennyi pénzünk lesz az 1 millió forint befektetéséből az év végére. Fogjuk az 1 millió forintos tőkét, és minden negyedév végén a 2,5%-os kamattal újra tőkésítjük. Egymás után 4-szer beszoroztuk 1,025-tel az 1 millió forintot, tehát ez 1 millió forint szorozva 1,025 a negyediken, azaz 1.103.813 forint. Ez az összeg 10,38%-kal nagyobb az eredeti tőkénknél, tehát az effektív kamatunk 10,38% lesz. A névleges kamatunk csak 10% volt, de mivel 4-szer tőkésítettünk, ezért az effektív kamatunk magasabb lesz. Milyen effektív kamatot kapunk akkor, ha ugyanezt a 10%-nyi névleges kamatot havonta tőkésítjük, azaz 12-szer. A több tőkésítés miatt várhatóan magasabb effektív kamatot fogunk kapni. A havi tőkésítés miatt a 10%-ot itt 12 részre osztjuk, és az egészet 12. hatványra emeljük. Valóban magasabb effektív kamatot 10,47%-ot kaptunk. Ha esetleg 2 évre akarnánk kiszámolni ugyanezt havi tőkésítéssel, akkor a 10%-ot ugyanígy 12 részre osztanánk, de a 24. hatványra kellene emelnünk, mert 2 évben összesen 24 kamatperiódus lesz. Eddig végig úgy számoltunk, hogy tudjuk a tőkénk mostani értékét, azaz jelen értékét, és a jövőbeli értékre, vagyis a jövő értékre vagyunk kíváncsiak. Most fordítsuk ezt meg. Térjünk vissza a korábbi kamatos kamatnál látott példához. Láttuk, hogy 1 millió forint 2 évre 10%-kal felkamatoztatva 1.210.000 forint lesz. Ebből az 1.210.000 forint a jövő érték, vagyis future value, jelöljük FV-vel, és az 1 millió forint a jelen érték, vagyis present value, jelöljük PV-vel. Írjuk fel képletként a jelölések segítségével a fenti egyenletet. A jelen érték szorozva 1 plusz R a T-ediken, ahol az R a kamatláb, a T pedig az évek számát jelenti, egyenlő lesz a jövő értékkel. Ebből a jelen értéket kifejezve, a jelen érték egyenlő a jövő érték, osztva 1 plusz R a T-ediken, ezt nevezzük diszkontálásnak, amikor a jövő értékből számoljuk ki a jelen értéket. Nézzük meg ugyanezt az egyszerű kamat esetére is, vagyis amikor éven belüli kamatot számolunk, és nem teljes évekről, hanem csak negyedévekről vagy napokról van szó. Ez a már korábban látott képlet jövőérték és jelenérték jelölésekkel felírva. Ebből is ki tudjuk számolni a jelenértéket. A jelenérték ugyanígy a jövőérték diszkontált értéke lesz, a diszkontálást pedig 1 plusz R/N/360-nal végezzük, ahol az R a kamatláb, az N pedig a napok száma, úgy, ahogy azt az egyszerű kamat esetében már láttuk. Nézzünk meg erre is egy példát. Mekkora összeget kell befektetnünk ahhoz, hogy 5 év múlva 1 millió forintunk legyen, ha a kamat minden évben 5%. Tehát tudjuk a jövőértéket, ami 1 millió forint, tudjuk a T-t, ami 5 év, és tudjuk az R-t, ami 5%. Az 1 millió forintot fogjuk elosztani 1 plusz R az 5-en, vagyis diszkontálni 5 évnyi kamattal. 1 millió osztva 1,05 az 5-ennel egyenlő
783.526 forint, vagyis ha 783.526 forintot most befektetünk 5 évre 5% kamat mellett, akkor 1 millió forintot fogunk kapni az 5 év végén. Feltételezve, hogy minden évben befektettük a kamatokat 10%-on, ugyanis itt kamatos kamatról van szó, ami azt jelenti, hogy a kamatokat minden évben újra befektetjük. Most nézzük meg, hogyha 1 millió forint tőkénk van, a kamat hogyan befolyásolja ennek a jövő értékét 20 éves időtávon. Itt az látható, hogy ha 0% a kamat, vagyis nincsen kamat, akkor a tőkénk értéke 20 éven át állandó. Most változtassuk meg a kamatot 2%-ra. Ezeket az értékeket a piros oszlop jelöli 20 éven át. Látható, hogy a 20 év végére az 1 millió forinthoz képest jelentősen emelkedett a jövő érték. Most emeljük a kamatot 5%-ra. Itt már sokkal szembetűnőbb a különbség az egyes években az 1 millió forint, illetve az 5% kamattal számított értékek között. Ha a kamatot 10%-ra emeljük, akkor egyre gyorsabban nő a különbség. Most hasonlítsuk össze a 10% kamatot, amit a piros oszlop jelöl, az 5% kamattal, amit a fehér oszlop fog jelölni. Láthatjuk, hogy az 5% kamattal a 20. év végére valamivel több mint 2,5 millió forintunk lesz, míg 10% kamattal több mint 6,5 millió forintunk lesz. Ha többet szeretnél tudni, látogass el a www.közgazdászleszek.hu oldalra, vagy iratkozz fel a YouTube csatornára.